Na, lemerítettem a kocsit, 12%-on van, készítettem képet az akkumulátor adatokról. Egy órája fűt már, most 40,8 van. Érdekes lett volna megnézni, hogy mennyire megy föl, de már nagyon több időm nincsen. Ami még érdekes, hogy azt mondják, hogy az elektromos autó nem termel veszteséghőt, hát autópályán 85 fokos volt a hátsó motor. Hogyha 4 kerékhajtású lett volna, abból a hőből el is fűtök simán. Úgyhogy szerintem ez az új fűtés, ez nagyon jó ezzel, hogy átrakja a hőt a motorról az akkumulátorba vagy a kasztira. Na, megnézem, elmegyek a töltőhöz, azt megnézem, hogy mennyivel kezd el tölteni, meg hogy megy a töltés. Ezt is szerettem volna inkább 10-re emelíteni, de már elég volt. Szóval 12%, ja, 60 km hatótávot ír még. Mindig néztem a Youtube-on, amikor lemerték meríteni ilyen 5-10%-okra, hogy nekünk a Leaf-es fejjel az gyakorlatilag már semmi. De hát ebben még elmegyek a Honpointból hazáig, meg visszajövök ezzel a töltöttséggel. Na, akkor nézzük a töltést. Na, ezzel vettek meg még kilóra, hogy oda megyek a töltőhöz, megnyom a gombot, az kinyitja az ajtót. Na, 14%-nál 172 kW-tal tölt. Szép. 40 fokos az akkumulátor. 15%, megy fölfele rendesen. Szóval úgy néz ki, hogy ezt tudja 173. Semmi. Szóval föl kell fűteni az aksit, és akkor tölt. Ja igen, mert azért is kezdtem el csinálni ezt, hogy megnézem, mert volt amit tölteni egyszer, és jó, mondjuk nem is volt nagyon lemerülve, de 50 kW-tól töltött, közben meg egyfolytában sírt, hogy nagyon alacsony az akkumulátornak a hőmérséklete. Úgyhogy most megnézzük így. 18%, az előbb még 15 volt, baszod. Nagyon kemény, 35 percet ért teljes föltöltésre, meglátjuk mennyire lassú. Igen, már 165-re lelassult, 164. Na, hát akkor fékez. Na, az érdekesség, amit láttam, hogy itt közben kiírja azt, hogy mennyit töltött, de ott is kiírja, hogy mennyit töltött, és a kettő különbözik. Szerintem ez az, ami a töltőről jött áram, ez meg ami a kocsiba ment áram, gondolom a maradék az a töltési veszteség. Na, 52%, most 118-al tölt, ja, meg írja az árat, meg 80% fölött drágább az áram. Akkor már 50 centet számol, nem csak 36-ot. Érdekes. Az akkumulátor hőmérséklete az 53 fok, és az érdekes, hogy a hátsó motornak a hőmérséklete is fölment. És vagy azért már nem hűti, aztán még a veszteséghő benne van, vagy azt is melegíti. Jóisten tudja. Mondjuk erre nem számítottam, amikor ide értem, mennyi? 75. Ezt nem néztem meg pontosan, hogy mikor értem ide, de szerintem 5-kor. Úgyhogy talán 11 perc körül van, mert meg lehet nézni a videón. 80-ig töltök, nem azért, mert utána drága, hanem nem akarunk nagyon kínozni. Na, 80%-on van most, és ami érdekesen pont akartam mondani, hogy amíg töltött ilyen 100 fölötti kilowattokkal, olyan hangja volt kívülről, mint egy hűtőkamionnak, amikor parkol. Aztán, mintha mondom, elhalkult volna. Szerintem ilyen 75 körül levette a töltési sebességet. Most 67-tel tölt, már csak 80-on. Szerintem az akkumulátort is hagyja lehűlni. És hát bőven lelassult a töltés. Én szerintem ez inkább program, mint érzékelés. Mármint, hogy érzékelni, hogy melegszik, vagy nem tesz jót neki, mert elég hirtelen csinálta. Na, már ki is írta, hogy
Pluszt számol föl azért, hogy töltsem 80% fölött. Azt nem írja, hogy be lesz az aksinak. Mert aztán úgy döntöttem, hogy csak töltöm egy kicsit tovább, megnézem, hogy mennyire lassul le, de szerintem innentől már ilyen 50-nel fog tölteni. Mert mintha én ezt egyszer már kipróbáltam volna. Szóval inkább szoftveresen van ez lelassítva, mint hogy az akkumulátornak a dolgait érzékelni. Szépen lassan engedi le az akkumulátor hőmérsékletet is. A töltéssebességet meg elég gyönyörűen veszi vissza. Ennyi. Nem tudom, hogy meddig várok. Szerintem a 100-at azt nem várom meg. De igen, azt nem mondtam, hogy talán 9 és most már 11 fokot mutat a hőmérő kint. És még így is azért melózott a hűtés, amikor nyomta a 120-akat, meg 150-eket. Mondom, mint egy ilyen parkoló hűtőkamion, olyan hangja volt. Kemény. Már 14 eurót kell majd fizetnem. Nem tudom, hogy bírom ki, ma benn kell maradnom túlórázni. Ja, én nem is 50 centet számol fel, hanem 50 centet percenként 80% fölött. Jó. Most az is mindegy. Lehet, hogy még várok egy kicsit, 85. Hát, hogy még várok egy 8 percet. Na jó van, nem kínozom tovább. Bár én nem tudom, amilyen szépen lehűlt, én meg vagyok győződve róla, hogy ez inkább azért van itt lelassítva, hogy húzzál a francba. Szerintem az akkumulátornak rosszabb, amikor 100 kW fölött töltesz, mint most, hogy 50-nel töltöd, már 48 fokos az akkumulátor. Ott még a motort, a hátsó motor, ez mindig 96 fokos. Nem hiszem, hogy lefagyott volna a rendszer. Na mindegy, 90%, idáig 40, az egyik 41 kW-ot, a másik 40 kW-ot mutat, hogy annyi van beletöltve. Most már számolja az 50 centet percenként, egészségére 15 eurót fizetek, és 90%-on vagyok. Ennyi. Majd megnézem az appon, hogy hány percet is töltöttem, de szerintem 25-öt. Tehát akkor 10-ről 90-re 25 perc körülbelül. Az nem rossz. Na.